Sziasztok! Köszöntünk benneteket! Sziasztok! Szeretnénk megköszönni az eddigi fotókat, amiket küldtetek nekünk az elkészített ételekről. Örülünk, hogy ízlett és tetszett nektek. A mostani videóban töltött dagadót fogunk készíteni, egy kicsit másképp. Igazából az motivált, hogy amikor húsboltban dolgoztam, előfordult, hogy tölteni való hagyományos dagadót nem tudtunk adni, mert ugye amikor a császárszalonát készítik, akkor egy bizonyos részét a dagadónak rajta hagyják a nagy táblás császárszalonán, és ugye keletkeznek ilyen végek, és nagyon sokan ugye ezzel nem tudnak mit kezdeni. Na most ebből többféle, és kétféleképpen is el lehet készíteni a tölteni való dagadót. Az egyik az, amikor meghagyjuk így, ilyen kis zsebesnek hívjuk, és ezt a részt így leválasztjuk, ezt felszúrjuk, és igazából ezt megtöltjük. De ez annyira pici, és igazából ez a húsrész pedig megmarad, túl sok mindent nem tudunk vele kezdeni, vagy legalábbis akkor félre kell tenni egy másik ételhez. Így inkább megpróbálom úgy megmutatni nektek, hogy egy dagadó tekercset fogunk készíteni. Tehát megnyitjuk a dagadót, ezt a részét, és akkor igazából a tölteléket föl fogjuk rakni rá, és föltekerjük az egészet, egy ilyen göngyölt jellegű lesz. Na most ez a dagadó végünk, ugye, egy ilyet kaptunk, le lehet egy kicsit szedegetni, megtisztítani az ilyen vastagabb inaktól, ezt itt lekapjuk. Itt a közepébe egy kis háj maradt, ezt kézzel így ki lehet szedni, gyönyörűen lejön. És akkor igazából ami lényeges, hogy innen tudjuk megkezdeni. Itt van egy vékony hártya középen, azt meg kell hagyni. És akkor innen szépen megkezdjük, és ezt a vastagabb húsrészt itt megvágjuk. Látjátok? Itt egy hártya. És igazából így megnyitjuk az egészet. Így gyönyörűen meg lehet nyitni. És igazából ezt fogjuk megtölteni. Lesz tölteni való dagadónk, és így minden egyes részt fel tudunk használni. Nem egy ördöngősség egyébként, elég vastag a húsrész, így meg lehet nyitogatni egy picit, úgyis kloffolni fogunk rajta. És akkor gyönyörűen föl lehet majd tekerni, meglátjátok, nagyon könnyű lesz. Úgyhogy ez így néz ki. És ezt félrerakjuk, és egy kicsit megkloffoljuk, hogy jól nézzen ki. Sziasztok! Megjöttünk a töltelékkel. És akkor most össze fogjuk állítani, Zsolti elmondja, hogy mi fog belekerülni. Így van. Hát zsemlét áztattunk be. Igazából a tölteléket azt saját ízlés szerint lehet variálni, lehet bele sok mindent rakni, csirkemájtól kezdve ki mit szeret. Mi egy alap tölteléket fogunk. Zsemlét áztattunk be, hagymát pirítottunk le, petrezselyen fog bele menni egy kis kápia paprikát, tojást, és igazából ezt fogjuk fűszerezni, tehát ez egy sima alap töltelék lesz. Belerakjuk a hagymát, le van már pirítva, rakunk bele kis petrezselymet, majd meglátjuk még, hogy mennyit igényel, igazából nem kell sajnálni belőle. A paprikát, hát szerintem ez mert ez egy egész paprika volt, majd a mennyiségeket ki fogjuk írni a videó alá, a leírásba. Hát ehhez rakhatunk két ilyen teáskanál sót, simán elbír. Még egy felet szerintem nyugodtan lehet. Így. Teszünk bele borsot. Szerintem egy egészen nyugodtan, mert ezt ízlés dolga egyébként, hogy ki mennyire szereti fűszeresen. Fokhagyma granulátumot fogunk használni, abból egy egész teáskanállal mehet, és akkor ezt összedolgozzuk.
Ez lesz az alaptöltelékünk. Ha gyerekek vannak a családban, nem muszáj túlfűszerezni, ez ízlés dolga egyébként, tehát ezzel lehet játszani. Paprikából lehet használni britamin paprikát, zöldet, sárgát, pirosat, még színesebb lesz, még izgalmasabb. Mikor kisült és felszíneteljük, nagyon jól fog kinézni. Minél színesebb, annál jobban mutat majd. Mi a tojást is egy picit ilyen nagyobb darabokra vágtuk, megfőztük, és akkor, hogyha szeleteljük, akkor még ilyen darabosabb lesz. Úgyhogy nekünk ebből áll így a töltelék. Meg lehet kóstolni egyébként nyugodtan, tehát semmi olyan nincs benne, ami miatt nem lehetne. Úgyhogy ez lesz a töltelék, ezt fogjuk használni. Befűszereztük a töltelékünket, megkóstoltuk, hogy megfelelő az íze, úgy, ahogy mi szeretjük, vagy szeretnénk, akkor jön az, hogy egy tojás sárgát, vagyis hát egy egész tojást még így belerakunk, és ez majd összefogja így a töltelékünket. Ezt fogja így összeállítani. A fűszerezést azt próbáljátok meg úgy beállítani, hogy magát a húst is fogjuk fűszerezni egyébként, mielőtt a tölteléket belerakjuk. Sót, borsot, fokhagymát, lehet bele ételízesítőt tenni, hát ez ízlés dolga megint. Majd megmutatom, hogy mi hogy csináljuk, jó? Úgyhogy kész a töltelékünk. Be fogjuk tölteni a dagadót, előtte kicsit befűszerezzük a húst. Ezt már klófolás után meg lehet tenni, hogy minél jobban átjárják a fűszerek. Használunk egy kis ételízesítőt, használunk borsot. Hát ezt megint ízlés szerint, hogy ki hogy szereti. Nyugodtan így eloszlatjuk szépen. Egy kis sót is lehet még hozzátenni. És fokhagyma granulátumot. Csak így végén megszórjuk mindenhova jusson. És igazából ennyi. Itt van a töltelékünk. Ha esetleg lágynak gondoljátok a tölteléket, mi annak láttuk, zsemlemorzsával lehet egy kicsit keményebbre készíteni, és akkor az stabilabbá teszi, sokkal könnyebb lesz betölteni. Ez a töltelék mennyiség, ez pont jó lesz hozzá, amit így külön szedtünk, és akkor szépen föl fogjuk tekerni. Így eloszlatjuk egy kicsit, és akkor mindjárt mutatom, hogy csak fölhajtjuk, és már föl is tekertük az egészet. Igazából ennyi. Tehát nem egy olyan vészes dolog. Most igazából így nem tűnik olyan stabilnak, de mindjárt egy kis bacon szalonával még körbe fogjuk tekerni. Ez lesz a pikantériája, az egyik. Így áthúzzuk bacon szeletekkel. Ezeket lehet még nyújtani egy kicsit, és akkor körbe fogja érni. Ez megint ízlés dolga, nem muszáj tenni rá egyébként, de véleményem szerint nagyon jó ízt ad neki. Meg fogja dobni elég rendesen. Így. Szépen körbe békönözzük. Nem kell félni tőle, hogyha egy kisebb szakadást láttok, mert ezt az egészet be fogjuk alufóliába tekerni. Előkészítettük az alufóliát, egy kevés olajat locsolunk rá. De ez lehet akár zsír is. Hát az a lényeg, hogy valamilyen zsíradék legyen, igen.
egy kevés, ne ragadjon el, és átemeljük a dagadót. Így. Mi 2 darab alufóliát tettünk így egymásra, fedésre, és így lesz föltekerve. Itt még a formán lehet alakítani, tehát látjátok, ezért mondtam, hogy nem kell félni tőle, hogyha esetleg kinyílik, vagy picit megfújik a töltelék benne, akkor ezzel az alufóliás megoldással gyönyörűen meg lehet ezt a problémát oldani, hogy összefogja. Egy óriás szaloncukrot készítettünk. Így karácsonyra. Így karácsonyra. Hát, kis csinos lett. És akkor mehet is a sütőbe. Azonnal készítjük. Elő van melegítve. És igazából ezt már csak így behelyezzük. Átmósan teszem. Így jól el fog férni. Előmelegített sütőbe 150 fok. És körülbelül egy ilyen 2 óra hossza. Míg elkészül. Elkészült a dagadó, tálaltuk, így néz ki fölszeletelve, és lett készítve hozzá egy saláta. Egy kukoricasalátát csináltunk füstölt sajttal és almával. Ez végül is egy tartármártás alap, konzerv kukorica, alma van belekockázva és reszelt füstölt sajt. Tálaltuk, egy kis díszt készítettünk hozzá, hát szerintem nagyon mutatós, az ünnepekre pont passzol. Örülünk, ha tetszett a videó, kövessétek be, a receptet pedig a leírásban megtaláljátok. Sziasztok! Sziasztok!